Fényes csillag, vers. Írta és elmondja Rózsa Sándor Sandróz. Akinek fényes a csillaga, lassan merül homályba az emléke. Az angyalok kara énekel tetteiről az Isten dicsőségére. Beteljesül életének csodája, az áldás rajta felviláglik. Jézus arcának vonása rajta örökkön-örökké látszik. Ha feltekintesz példájára, s te is nyomdakaiba lépsz, életed nem jut holt vágányra, segítségével az égbe érsz. Mikor onnan majd visszanézel, s látod majd léptei nyomát, s hogy nem volt hiába a próbatétel, hisz általuk építetted fel magadban Isten templomát.